A következő előadónk egészen távolról, de az európai kontinensről, Spanyolországból érkezett és fogadta el a meghívásunkat, a felkérésünket az előadására vonatkozólag. Kis segítséget, hogy a nevet elnézést biztosan jól ejtsem ki. Amadeu Casagne érkezett hozzánk Spanyolországból a Sala Crasser cégtől, és ő fog egy nagyszerű előadást tartani. Az intelligens gabonatárolás fokozottan védi a terményeinket címmel. Hallgassák kérem sok szeretettel. The stage is yours. Köszönöm. Buenos días. Jó napot kívánok mindenkinek, és köszönöm szépen mindannyiatoknak, hogy itt vagytok, jelen vagytok, és elsősorban ugye a Hetek családnak köszönöm a meghívást és a bizalmat, amit belém fektettek. Miről beszélek most a következő pár percben? A cégünket szeretném bemutatni, és hogy milyen együttműködést folytatunk a Hetek céggel. Azt láthatjuk, hogy mi a csapatunk milyen emberekből áll, azok a fő emberek, akik részt vesznek abban, hogy az ügyfeleinket kiszolgáljuk, és hogy a lehető legjobb szolgáltatást nyújtsuk. Azért vagyok itt, hogy arról beszéljek, hogy milyen fontos a ellenőrzött gabonatárolás, terménytárolás. Azt gondolhatnánk, hogy ugye mi van a silóban, ott van a termény, de azt is gondolhatjuk, hogy nem termény, hanem nagyon sok pénz van termény formájában a silóban. Tehát innen indulnak el azok a lehetőségek, üzleti lehetőségek, ami a kalibráció, a nyomon követhetőség, és ez ad lehetőséget arra a nagyobb ügyfeleket, hogy elérjük, és biztonságot, termék ellenőrzést tudjunk kínálni. Ráadásul ugye ne felejtkezzünk el arról, hogy a klímaváltozás hogyan hat ki a mi mindennapjainkra, mindenkinek kihívás ez, de ugyanakkor ez lehetőséges arra, hogy innovatív megoldásokat találjunk, hiszen a termény hőmérsékletének a kontrollja lehetővé teszi, hogy minimálisra szorítsuk az élelmiszer pazarlást és a veszteségeket. Tehát tulajdonképpen a pazarlást azt meg kell szüntetni, ki kell iktatni ki kell küszöbölni teljes mértékben. A monitorozás fontosságát láthatjuk azt, hogy aki monitorozik ami folyamatos módon, az azt jelenti, hogy még a veszteség előtt tud cselekedni. Hogyha valaki nem monitorozza a terményt, akkor csak akkor veszi észre, ha baj van, amikor a pénzt már elvesztette. Itt láthatunk erre néhány példát, hogy milyen problémák merülhetnek fel a silóban. Hőmérséklet emelkedés, az azt jelenti, hogy biológiai aktivitás van a silóban, gombák elszaporodnak, vagy rovarfertőzés kezdetére utal. Ha felhalmozódik a nedvesség, az erjedés megindult, és ez jellegzetes szagokat is generál. Tehát itt láthatunk egy kis videót egy valódi komoly problémáról, és ennek természetesen nagyon világos anyagi következményei vannak. Azért vagyok itt, hiszen meghívott engem a Hetek, neki köszönhetem. 25 éves, sőt, mert több mint 25 éve együtt dolgozunk, és összesen több mint 400 projektet valósítottunk meg. Tehát olyan a kapcsolatunk, ami a bizalomra épül. Itt láthattunk egy megvalósult projektet a képen. Ez jelképezi ezt a hosszú és tartós együttműködést, amit megvalósítottunk. Ez itt konkrétan a GEBI projekt, a Szerbiában végeztük el, vezető állatteledelgyártó a GEBI Szerbiában. Arról beszélek most, hogy milyen a rendszerünk. Itt láthatjuk a különböző részeket, hogyan lehet létesíteni, telepíteni a projektet, a terménytárolást. Van a standard rendszerünk, itt vannak hőmérsékleti szondák, aztán az elektronikai dobozok, az interfész, az, ami összegyűjti az összes információt, aztán továbbítja a szoftverbe,
így automatikus a rendszer. Aztán vannak kiegészítő részek is, alternatív részek, van hőmérséklet és páratartalom is, ebben az esetben páratartalom szonda automatikusan szellőztet, tehát ez az információt teszi ezt lehetővé. Aztán adatot is gyűjt automatikusan az időjárásról, van egy relé modul, van pára lecsapódás gátló szonda a siló tetején, aztán van az OPC és a Modbus, csatlakoztatható ehhez, vannak olyan szén-dioxid érzékelők, ami a biológiai aktivitást jelzi, illetve a töltöttségi szint érzékelők is be vannak telepítve egy radarrendszerrel. Itt láthatjuk a szoftvert, mit használunk, ezt installáljuk. Azt mutatja meg, hogy az összes érzékeléből begyűjtött adatokat összesíti, és ezzel automatizálni lehet a szellőztetést, és figyelembe veszi a siló belső környezeti feltételeit és a külső feltételeket és a környezetieket. Tehát ez alapján dönti el a rendszer, hogy mikor érdemes szellőztetni, hogyha kedvező a feltétel annak, hogy a célkitűzésenket elérjük. Tehát maga a szoftver az, amit egyszer konfigurálunk, és utána már automatikusan végzi a feladatát. Emellett megmutatja azt is, hogy a silónak milyen töltöttségi szintje van, ez 2D-ben vizualizálja. A grafikonok a legfontosabb forrás, adatforrás, információforrás. Itt láthatunk néhány grafikont. Tehát azt láthatjuk, hogy a szellőztetés hatására a hőmérséklet csökkent. Tehát itt láthatjuk a legalsó szondát, és látjuk a grafikonon, hogy amikor aktiválva lett a szellőztetés, és hogyan csökkent le a hőmérséklet ennek következtében. Tehát ennek köszönhető az, hogy az a hőmérséklet, amit ez a szonda mért, amikor ezt a következő szenzornak átadja ezt a hőmérsékletet, ezért egy kicsit emelkedik a kék vonal, és utána megint a szellőztetésnek köszönhetően ez is elkezd csökkenni. Aztán végül is az összes szenzor azt mutatja, hogy lehűlt a siló belső része, tehát mindez automatikusan következik be. Azt is láthatjuk, teljesen világos innentől kezdve, hogy itt üres a siló egészen a zöld vonalig, ugye, ez ott a szürke az, ami mutatja, hogy kiürült a siló. Hiszen innentől kezdve a külső környezeti hőmérsékletet teljes mértékben lekövetik a szenzorok. Ez a grafikon tehát lehetővé teszi azt, hogy nagyon sok információt gyűjtsünk be, és nagyon fontos például, amit felüllátunk, az maga a siló felülnézetből, és hogy hol helyezkednek el a szondák. Elnézést, mondja az előadó. Tehát, ugye azt láttuk, hogy itt van a szonda, ez a 2-es számú silónak a 6-os számú szondája. Itt mit látunk? A 2-es számú silónak az 5-ös számú szondája, és ott láthatjuk, hogy hol helyezkednek el ezek a szondák a silón belül, a jobb felső sarokban. Tehát nem lehet az, hogy az egyik szonda valami mást mutat, tehát akkor is ugyanígy jelöljük. Tehát ezt értelmezni tudjuk ezért a grafikont. Azt lehet látni, hogy a szonda nem lett rögzítve a talajhoz, és ahogy feltöltötték a silót, elmozdult, és ezért a környezeti hőmérsékletet méri, mert a siló falánál helyezkedik el. Tehát ebben az esetben vannak olyan eszközök, hogy tehát mire szoktuk rögzíteni a szondát a földhöz, hogy ne mozduljon el. Aztán van a szoftver, amivel dolgozunk, az összes információt megjeleníti, akár a telefonon is, akár a webben, tehát bárhonnan és bármikor élő valós időben lehet a telefonon lekérni ezeket az adatokat, vagy a számítógépről, és azt, hogy milyen állapotban van az egész telephely, és hogy a silókban mi történik belül. És zárásképpen azt szeretném még elmondani, hogy minden saját gyártású, tehát az összes szondánk saját gyártású, mindent
alkalmazunk, tehát nagyon magasfokú alkalmazkodó képesség jellemzi ezeket a termékeket, hogy az egyes projekteknek a specifikus igényeit ki tudjuk szolgálni, az egyes projektnek a specifikus paraméteréhez tudunk alkalmazkodni. A plug and play rendszert használjuk. Ez azért ideális, mert nagyon könnyű a telepítés, és a jövőben is könnyedséget ad a karbantartáshoz. Robusztus a rendszerünk, nagyon megbízható, több mint 40 éves tapasztalattal rendelkezünk. Még az édesapám kezdte el a céget, ő indította el ezt a családi vállalkozásunkat, tehát több mint 40 éves tapasztalattal rendelkezünk már céges szinten. Folyamatosan innovációs megoldásokat keresünk, törekszünk az innovációra, és új projekteket keresünk, ami legyen az előzőekkel kompatibilis. Tehát azt jelenti, hogy a bővíthetőséget további kiegészítésekkel vagy javításokkal segítjük elő. A műszaki támogatói csapatunk WhatsAppon vagy az Osztiketen keresztül dedikált kommunikációs csatornákkal segíti a munkáját az ügyfeleinknek. Köszönöm szépen, ez volt minden.